Ez a tábla jelzi már évek óta a görbeéri tavaknál, hogy tilos a fürdőzés. A horgászok mégis azt mondják, időnként találkoznak strandolókkal, bár idén még nem láttak tilosban fürdőzőket. De júliusban és augusztusban már egyre többen hűsölnek majd a görbeéri tavakban. Azt mondják, nem a tiltás, hanem egy külön partszakasz kialakítása lehetne a megoldás a fürdőzőknek. A rendőrség folyamatosan ellenőrzi a területet, a tilosban strandolók pedig akár 20 000 forint bírságra is számíthatnak. Megkezdődött a nyári szezon, innentől kezdve lehet számítani fürdőzőkre, tiltott helyeken is. Ennek kapcsán kapitányságunk járőrei rendszeresen megjelennek a bányatavaknál, a sóderosnál is, és ellenőrzik, hogy tiltott fürdése sor kerül-e. Természetesen szankcionálhatjuk a dolgot a helyszínen is, helyszínbírsággal is, de adott esetben súlyosságra tekintettel feljelentéssel is élhetünk. A feljelentés jegyzői hatáskör, ebben az esetben az illetékes önkormányzatnak küldjük meg, és a jegyző szabja ki a szabássértési bírságot. A bányatavakban való fürdőzés azonban nem csak kellemes, de komoly tragédiával is végződhet. 60-ban azonban, amióta tilos a strandolás a Görbeéren, nem történt halálos tragédia. A szabadvízi fürdőzés annyiból rejt magába veszélyeket, hogy a tavaknak a meder szakasza az nem áttekinthető, és nehéz megítélni, hogy körülbelül mi az a távolság, ahol az ember még úgy érzi, hogy szabadon leír a lába, és nem jelent gondot az úszás. Azon felül, hogyha valaki gumimatracon napozik egy hosszú ideig, átforrósítja a testét a nap, és utána belefordul a vízbe, olyan görcsök keletkezhetnek, amik esetlegesen későbbiekben az úszást megnehezítik, vagy lehetetlenné teszik. Hirtelen keringés megállással is találkoztunk már régebben, ami ilyenkor a beteg halálához vezet. A 60-i strandon már készülnek a szezonra, még üres a terület, csak ez a süni keres magának helyet a medence mellett. Azt mondják, szombaton nyitnak. Már feltöltöttek két medencét, és hétvégére a termálvizet is élvezhetik majd a vendégek. Minden készen áll arra, hogy szombaton elkezdjük az üzemét a strandunknak, feltöltöttük mindhárom medencénket, úgyhogy várjuk a kedves vendégeket, ehhez már csak nagyon jó időt kívánunk mindannyiunknak. A strand minden nap reggel 6-tól este 7-ig várja majd a fürdőzni vágyókat, 60 kártyával pedig 10%-kal olcsóbb lesz a belépő.